Nem kér egy hamutartót? Nem dohányzom. Undorító szokás. Hajónapló, figyelem! A 23,9 kerekítsük fel. Időutazású célja megveteni egy ősi állatfajta kihalástól. Ez idáig vízi életnek semmi nyoma, de meg fogom találni. Ha egy másik fekete lyukat kell is vágnom az univerzumban, megtalálom, uram! Nyugalom! Azonnal szálljon ki onnan! De hát én a nyomkereső vagyok! Elnézést, itt van Greg! Köszönöm! Később találkozunk. Később találkozunk. Később találkozunk. Fincsümű! Biztosan jól van. Most aztán belemenjenek, wow! Hát csak ez! Ez dupla falú, hangszigetelő üveg. Nem létezik, hogy a szomszéd hallotta a kiáltást, ha az ajtó be volt csukva. Padák tört tehát a szobában volt, és így kiabált azelőtt, hogy kidobták az erkéről. Az ajtót pedig maga a gyilkos csukta be, még mielőtt távozott. Szóval ez a lényeg. Igen, igen, igen! Jól csináltam, Szívi! Kiűztem az összes démont. A ház megtisztult. Pancserek. Hello! Egy bizonyos Ray Finkle-t keresek. Meg egy tiszta alsógatyát. Mit csinált? Az egész Dan Marino hibája volt, ezt mindenki tudja.